hogy a szülőföld legszebb szavait elvitte magával külföldre. Én nem is olyan régen az Erdély Naplóban írtam egy esszét. Az volt a címe, hogy arcot, szívet és hazát cserélni nem lehet. Aztán rájöttem arra, hogy tulajdonképpen nem áll a talpámon ez a kijelentés, mert valóban az ember lelkében, a szívében van a haza. Lehet valaki nagyon jó hazafiú Kanadában, nagyon jó magyar Svédországban, és lehet ugyanakkor nemzeti mi voltát feladó itthon is. Itt a érdeme az, a többi közt, közben én írtam a borítóra a szöveget, a gyermekmeses könyvébe is, és a másik két kötetébe is, hogy ő tulajdonképpen az utazótáskájába nem csak ruhát vitt, hanem olyan emlékeket, amelyeket megírt és ír, és most megkérdezhetnénk, hogy quo vadis, tehát hová tovább. Hadd mondjam azt, hogy előre, mindig csak előre. Engedjék sorjába barátainkat bemutatni. Kezdem itt, Kenesei Csaba Svájcból, légy szíves, állj föl, ha mondom. Itt mind az ajtóban szabadkozott, hogy nem jön smokingban, frakban, ugyanis egyenesen a Ferihegyi repülőtérről érkezett ide. Máskor is elvárjuk tőle. Köszönöm. Davis Dóra Curtis, vagy Curtis Dóra Canberrából hozta haza a honvágy. Olá Ilonka Helén az Istenek egy külön kiadása. Erdélyi, Münchenben él, most volt Erdélyben, ahol egy csodálatos, nagy, fehér márványból készült Szűz Mária szobrot ajándékozott a szülő falujának, gyermekverseket írt, lapot is alapít. Takács Tibor, író, költő, őt fölösleges bemondani, én inkább úgy mondanám, hogy költő, nagybetűvel és író. Érdekes módon több évtized múltán kerültek elő 56-os versnapló följegyzései. Fogjuk hallgatni valamit. Most jön a legnehezebb dolgom, ugyanis a jelenkori magyar irodalom legnagyobb próza íróját, Bárány Tamást szeretnénk bemutatni. Tamás mindig szabadkozik, pedig igaza van. Dancsa Rózsa Torontóból jött, Erdélyen. A Kaleidoszkop című kétnyelvű, magyar-angol nyelvű folyóirat főszerkesztője és a hasonló nevű könyvkiadó igazgatója. Telcs György professzor, angol nyelven fog beszélni vagy felolvasni, Rózsikának saját fénye. Végül pedig Havas Judit
civilben a Petőfi Irodalmi Múzeum munkatársa, előadó művész. Megkérjük, hogy szemelvéneket olvasson föl a jelen lévő írók, főként Gancsi Rózsa könyvét. Most pedig fölkérem aláírókat, hogy ne csak szobrot állítson Szűz Máriának Fehér Márványból, ami csodálatos, hanem olvasson föl verseiből. Münchenben élek, és ott is minden évben megünnepeljük az október 23-át a Széchenyi Kör és a Magyar Misszió keretén belül. Én többnyire gyerekverseket és vallásos verseket írok, ezért röviden fogom köszönteni, de nagyon szeretettel ezt az évet. Magyarok csodás szent koronája. Széchenyi Kör 2002. január 18 múltján. Hangosabban, Jóka mondja. Nézem a korona csodálatos képét, magyaroknak múltját, fényes dicsőségét. A dicső múlt történelméből tanulva biztonságosabb jövőt építhetünk újra. Szent korona, a koronán bűnös éke, te vagy a magyar nép igazi eszménye, Isten áldásának közvetlen balzsama. Magyar népnek fényes vezérlő csillaga. Rajta Istenünk jóságos áldása, Szent István királyunk igaz akarata. Magyarországot a szűzanyára bízta. A szűzanya meg is mutatta hatalmát, világá szórta a magyarok himnuszát. A magyarok népe szerte a nagyvilágban dicsőíti Isten szent nevet kiáltva. Ma is azért küzdök, hogy Erdély újra az legyen, ami volt. Három szabad hazája, Isten és ember előtt egyenlőség, igazságosság és ember szeretet. Hát ez jóval hosszabb, csak most én rövidítve mondtam el. Engedjétek, két szót szeretek a művésznek mondanak. Először is nagyon-nagyon szépen köszönöm azt a lehetőséget, hogy a mai nap itt lehetek önök között. Ez a következő képpel történt. Én szerveztem meg a Csiki találkozót Budapesten. Tudomást szerzett az Ilona arról, hogy én egy nagyon szép dolgot művelek, és megajándékozott egy könyvet, amiből ugyancsak egy németországi művészasszony, Ács Erzsike olvasott fel 2 verset, amiért az ottan lévő nagy csapat nagyon-nagyon nagy tapsal viszonozta, és ezért én hálámat tudom kifejezni, és elvárom a következő időszakban is, hogy fogadja el meghívásunkat, és én is meg szeretnék nyitni Gödöllőre, hogy egy ilyen szép előadást tartson, és valóban örökítsük meg a múltunkat, ne hagyjuk elveszni a szép helyeket, és az igazi magyar földet ezzel ajándékozzuk meg. Fogad szeretettel először. A Hargita lábánál, a Csiki medencében fekszik madékfalva az ő szépségével. Gyermekéveim jó részét itt töltöttem, s a zöld vizébe sokat fülöttem. Kirándultunk fel a Hargitára, szertük a kokolyzát mázsaszámra. Madékfalva mellett van Csíkszereda, s fülembe cseng a similabdát áruló öreg Lancsi bácsi hangja. Ejjjj a simi, nyúlik a gumi, laj, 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 nárád szeredaj.
Rákosra, zsögödre, tusnádfürdőre jó ízű borvízért mentünk, és kürtös kalácsot ettünk. A faluba jó és finom az korda, a sült törött búza sapityóka. Csíkban a beléd nem madár, mondja a székelyvic, mivel van verebes és madaras is. Apró szentek napjától mi lányok nagyon féltünk, mert a fiúk suhangokkal jártak, s ütlegeltek minket addig, míg a mondókájuk végére nem értek. Apró szentek szentáig, éljen maga sokáig, pénzbe járjon bokáig. Én meg gondoltam magamban, inkább szegény maradok bőrökre, és elhúztam előtt a ruhásszekvényükre. Könyörögjünk! Ó Szűz Mária, mert te mi hozzánk, mint édesanyánk, jó vagy, Mária. Amikor a ferencesek voltak a misszionáriusok, a ferencesek látták el Nagybányától kezdve egészen Miskolcig ezt a vidéket. A vezérük, vagyis mondjuk inkább a házfőnökük Kelemen Didák, Isten szolgája, akinek az ügye már Rómában van, a boldogálvatás útja felé halad. Ez a Kelemen Didák járt errefelé is, a nagyboldogasszonynak a tisztelője volt, Miskolcon is, másfele is, a nagyboldogasszony tiszteletére szentelte a templomokat, és nem lenne talán véletlen, nem szabad ilyet mondani, de talán a terebesiek tőle kapták a védőszentet, hogy a templomoknak a védőszentje a nagyboldogasszony lett. Úgy igaz szívemből, hogy adjon nekem egy jó feleséget, adjon nekem jó gyermekeket, Mária meghallgatta az én imádságomat. Míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert él az országot, és a dicsőség mindörökké. Amen. Szeretetként szeretném átnyújtani a püspök úrnak a templomról egy festményt, amit egy helybeli fiatal